Hello, Varga Róbert vagyok. Az a megtiszteltetés ért engem, hogy a célokról fogok beszélni. 18 évvel ezelőtt kezdtem ezt az FLP üzletet, elég furi körülmények között. Mostani értéken volt körülbelül egy 70-80 millió forint körüli tartozásom, mostani értéken körülbelül volt egy 1,5 millió forint havi kamatom, éheztem, egy 6 négyzetméteres szobabérletben laktam, eladtam a meleg ruháimat télen, mert kellett a kajára a pénz, Floridába készültem ugyanis, ott meg nem kell. Úgyhogy egy utcai fülkéket támadtam meg, onnan kezdtem el kommunikálni az emberekkel. Úgyhogy talán ebben hiteles vagyok. Egy dolog volt bennem, van más élet, van más élet, van más élet. Úgyhogy gyorsan előhívom segítségül Napoleon Hill gondolatait. Amit az emberi elme el tud képzelni, azt meg is tudja valósítani. Amit az emberi elme el tud képzelni, azt meg is tudja valósítani. Barátom, neked nem kell kitalálnod a kereket, mindenki van találva, sikernek bevált módszerei vannak, alkalmaznod kell. A tuti biztos, hogy ez a te komfortzónádon kívül van, a te korlátodon kívül van. Tudod, azt már terra incognita, ismered a terület. Azért, mert ott te még nem jártál. Ezért neked tudnod kell, hogy a rutin, a megszokás, az a fejlődésnek a vége. Ezért neked ezt akarnod kell. Akarnod kell. A siker nem tanítómester. Micsoda gondolat? A sikertől nem tudsz tanulni, az olyan, mint egy pohár víz, bárki hozzájuthat, a kudarcokból tudsz tanulni. Ezért tudnod kell, néha olyan érzésem van, hogy a munkán 99%-a full felesleges, teljesen felesleges, de az 1%-ból gazdag, anyagilag független ember leszel. A Biblia következő. Az 1%-ot a 99 nélkül nem adják. Ehhez kellenek a célok, ehhez kell a motiváció. Tudnod kell, hogy a sikernek ára van. Ezt az emberek megfizetik, akkor is, ha ezt nem látod. Akkor is erről nem tudsz. A sikernek vagy előtte, vagy közben, vagy utána mindenki meg fogja fizetni az árát. És néha az élet próbára tesz téged, hogy acélból vagy lekvárból. Ezért kérlek, csináld meg a célfüzetedet. Ez az életed alkotmánya. Egy országnak van egy alkotmánya, hogy mi szerint működik az ország. Ha veszel bármilyen műszaki cikket, kapsz hozzá egy kezelési útmutatót, hogy mi szerint működik az a műszaki dolog. És barátom, te hogy vagy? Te mi szerint működsz? Fölkelsz, lefekszel, fölkelsz, lefekszel, és 80 éves korod meg elmúlt. Mi szerint működsz? Hogy töltöd az életedet? Mit szeretnél ebben az életben elérni? Úgyhogy csináld meg a célfüzetedet, csak az életedről van szó. Ha itt valahol elakadtál, akkor tudnod kell, hogy az embereket két alapvető dolog motiválja. Az öröm vagy a fájdalom. Itt tudsz keresni valamit. Vagy valamit el akarsz kerülni, vagy valamit szeretnél elérni. Úgyhogy itt keresgéld a célidat, az igazi mozgatórugót. A sikeres és a sikertelen embereket azt különbözteti meg, hogy a sikeres embereknek leírt céljaik vannak. Konkrétan meghatározott, specifikus, határidőhöz kötött, mit nem mondjak, van hozzá egy cselekvési terv. A céljaidnak kell, hogy valóságtartalma legyen. Legalább 50%-os valóságtartalma. Tehát az, hogy most így futsz mondjuk 1-2-300 métert, vagy 1-2 kilométert tudsz lefutni, és kitűzött célul, hogy a jövő héten lefutom a maratont, nem fog működni. Jó? Le tudod futni, de ez fokozatos különböző grádiensek kellenek, fokozatos célok kellenek. Részcélok, mit nem mondjak. Tehát bármilyen nagy célt el tudsz érni, bármit meg tudsz valósítani, de ehhez kellenek rövid, közép és hosszú távú célok. Rövid távú cél lehet ilyen napi, heti, havi, negyedéves, éves célok, stb. Középtávú lehet 2-5 éves, hosszú távú lehet 5-10-20 éves cél. Konzultálj meg a szponzoroddal. Lényeges, hogy útközben a nehézségeket megédesítendő lehetnek jutalomtáblázatok. Elérsz valamit, akkor elmegyek vacsorázni a kedvesemmel. Vagy veszek egy új cipőt, veszek egy új ruhát, elmegyünk valahová tengerpartra, vagy elmegyünk egy hosszú hétvégezni valami wellness szállodába. Az nem működik, hogy megcsinálom a supervisor szintet, és veszek egy Porsét, vagy Ferrarit, jó? Tehát arányban kell lenni az elvégzett munkának. Lesz ellenállás, barátom, bevallom, volt ellenállás. Az angolban 2, a magyarban 3 betű. Ezt hívják, hogy no. Magyarban nem. Képzeld el, emberek odaállnak majd itt, elmondod a prezentációt, az üzleti ajánlatot, és azt fogják mondani, hogy nem. Időnként kicsit szikornyázzák, és ez fájdalommal tölt el. Vigasztaljon az a tény, hogy csak a döglött halak úsznak az árral. Oké? Tehát tudnod kell, hogy ezek az emberek nem neked mondanak nemet. Jó? Maguknak. Jó? Nem neked, csak felid áll a szájuk. Maguknak, a saját életükre, a saját lehetőségre mondanak nemet. Neked van választási lehetőséged, te mehetsz tovább, csak néhány ember keresünk. Az igazi termékünk az anyagi biztonság és az egészség. És ki mondana nemet egyikre vagy a másikra? Jó? Tehát biztos, hogy fogsz találni néhány olyan embert, aki ebben partner. A picinek ereje van. Csak még egy név a névlistára, csak még egy cél, még egy CD, csak még egy e-mail, csak még elolvasok egy könyvet, csak még felhívok egy embert.
Ennek óriás ereje van a hosszú úton, az út végén. Nagy különbséget jelent. Segítségül a matematikát. Nem voltam erős matekból, zsaru voltam, de a nullát beszorozni 1 millióval, ez még nálam is nulla. De az egyet beszorozni az 1 millióval, az 1 millió. Úgyhogy, ha valaki netalántán fölszeret egy kis túlsúlyt, az nem úgy működött, hogy fölkelt, nyújtózkodott egyet, és azt mondta, hogy na, holnap fölkapok 20 kilót. Ez nem így működött. Hanem volt reggel egy plusz néhány hari, aminek már nem kellett volna lennie, nem volt rá szüksége, ebédre is plusz néhány hari, vacsorára is plusz néhány hari. Ezt elteltek a hónapok, elteltek az évek, és 5-10 év múlva úgy érezte, hogy elért a vágósúlyt. Oké? Tehát a kicsinek ereje van. Működik pozitívba is. Néhány fekvőtámasz naponta, néhány felülés naponta, néhány könyv elolvasása, vagy néhány oldal elolvasása naponta. Rendben? Vagy naponta 3 meghívás, plusz 3 meghívás, amit nem akarsz megcsinálni, de azt megcsinál, plusz 3 meghívás. Szoroz 365-tel. 1000 plusz meghívás egy évben. Ez kell, hogy különbözőséget adjon. Ennek kell, hogy eredménye legyen. Az átlagember ezt furcsán fogja tekinteni. Rendben? Ha az átlag az normális, akkor kérd ki magadnak, oké? Én büszke vagyok arra, hogy nem vagyok normális. Hogyha 40 évig kell dolgozni azért, hogy utána az emberek nyugdíjból vagy rokkonyugdíjból megéljenek, és ez az átlag, ez a normális, akkor mi nem vagyunk normálisak, jó? Húzd ki magadat, nézz a másik szemébe, és mondd meg, hogy figyelj, én nagymosoda vagyok, barátom, te rád is átférne. Mer nagyot álmodni. Mer nagyot álmodni, és gondolkodj nagyban. De előtte lapátold ki az életedből a negatív hatásokat. Ezek lelassítanak, eltérítenek. Gondolj arra, hogy ha tyúkokkal kapirgálsz, nem repülhetsz a sasokkal. Ha tyúkokkal kapirgálsz, nem repülhetsz a sasokkal. A gyémánt munkáját egy élete során 40 év alatt az emberek, így is ő is elvégzik, csak nem fizetik ki nekem a gyémánt bónuszt. Ráadásul sokkal több nemet fognak behúzni munkahelyen. Főnök, szeretnék fizetésem is? Nem. Főnök, szeretnék hamarabb? Nem. Főnök, szeretnék szabadságra menni? Nem. Oké? Sokkal több nemet kapnak, nyugi. Csak itt jobban megéri. Az egész egy hatás. Hatással vagyunk egymásra, hatással vagyunk a környezetünkre, a környezetünk hatással vannak ránk. És ez a hatás, ennek az aránya fogja a te életedet befolyásolni. Úgyhogy barátom, egyetlen szokás sem semleges. Minden számít. Ezért programozd magadat. Programozd magadat. Az erősebb inkább győz. Hogy tudod programozni magadat? Vannak célkártyák. Én például egyes szám első személyben ráírtam, például saját magamról és másokról mindig csak pozitívan gondolkodok, nagyon nehéz, néha nagyon nehéz, stb. De ugyanaz megvan egyes szám második személyben, mikor én rámondom, egy relax zene kíséretében a telefonomban, a farzsebemben van, miközben emberek a budapesti dugóban a kormányt harabdálják, és kilógozzák az agyukat, én addig építem magamat, tanulok, képzem, és közben folyamatosan célra teszem magamat. Tehát a megerősítő hangfelvételek és a célok nagyban befolyásolják az életünket. A félelem, barátom, nem létezik. Jó, a félelem nincs. A félelem egy olyan dolog, ami néha eltérít, de az még nem történt meg. Félsz tőle, de nem történt meg. Valamit szeretnél elkerülni, de mivel mindig rágondolsz, ettől félsz, ezért azt elkezdett teremteni. Rendben? Ezeket a félmeket ezzel, technológiával ki tudod szorítani az életedből. Ugye a vonzás törvénye, azzá válsz, amire gondolsz. Az eltörülések tehát nagyban így befolyásolhatók ezekkel a fókuszálással. Rengeteg ember lesz az út során, aki, nem fog örülni, hogy te egyáltalán kimerted tűzni, hogy sikeres leszel. Sőt, az úton téged megpróbálnak akadályozni. Nem biztos, hogy leértékelnek, elég, ha csak ilyet csinálnak. Vagy valami hasonló. Erre neked nincs szükséged. Mint mondtam korábban, lapátold ki az életedben a negatív hatásokat. Ha van egy bukott célod, állíts fel újakat. És módosítsd a határidőt. Az én személyem alá, azért oda, hogy amikor lecsugom, akkor is lássam, beégett egy mondat. A terveidet írt homokba, a céljaidat vésd betonba. A terveidet írt homokba, a céljaidat vésd betonba. 4 évente az olimpián adnak egy aranyat. Emberek 5-10-20 évig küzdenek érte. Ebben az üzletben nincs versenytárs, csak magaddal versenyzel. Bárki megkapja az aranyat, aki megcsinálja ezt a munkát. Nincs idősz kötve. A cég lojális hozzánk, senkit nem fognak innen kirúgni, ha ő maga nem akarja, vagy nem tesz érte. Aktualizált a célfüzetedet tehát. Nem azok a győztesek, akik soha nem hibáznak, hanem azok, akik soha nem adják fel. Barátom, én téged ismerlek. Valahol már láttalak, de ismerlek, az biztos. Neked vannak gyengeségeid, ugyanúgy, mint nekem, de vannak erősségeid is. A gyengeségedét hagyd a fenébe, oké? Nincs pontértéke. Az erősségedre fókuszálj. 1-2 példa.
Einstein lehet, hogy villanykörtét nem tudott volna becsavarni. De értett a matematikához, értett a fizikához, világbajnok lett. Ronaldo, Messi? Hát nem tudom, egy olajcserét nem tudnának megcsinálni az autón. Lehet, oké, de nem is ez a feladatuk. Kiválóan fociznak, világbajnokok, ismert személyiség, sikeresek lettek a tevékenységükben. Ha te úgy érzed, hogy kis pitik-peti, kis pondrópeti, meg jaj, kis puha testű vagyok, és jaj, én nem lehetek sikeres, mindig gondolj arra, hogy a számítógép nem tudja, hogy te ki vagy. Ha beteszed a megfelelő forgalmat, ki fogja írni, bajnok vagy, és sikeres. Lapátolj, mint egy kis kacsa. Vízszint fölött mosolyogj, alatta meg tedd, amit tenned kell. Jó? És meg lesz a megfelelő eredménye. Menet közben óriási dolgokat csináltunk. Több mint 100 repülőúton volt. Én kis kopasz parasz gyerek, elengedtem a kapát, Budapestre jöttem, mert voltak álmaim. Mert nem tudtam akkor még, mit akarok, nem ismertem a lehetőségeimet, csak azt tudtam, hogy azt nem akarom. A fű az mindig nő, kapálni mindig kell. Értelmetlen volt az egész, láttam. Ott volt a példa előttem. Több mint 100 repülőút volt ezzel az üzletet, több mint 40 tengerpart, és a családom is ugyanúgy élvezi ezt a tevékenységet. És ez a munkánk, hogy másoknak is ezt okozzuk, ezt a csodálatos dolgot. Útravalóul egy-két gondolat. Az egyik, hogy minden egyes perccel kevesebb időd van a céljaid megvalósítására. Minden egyes perccel kevesebb időd van a céljaid megvalósítására. És tudnod kell, hogy ahhoz, hogy jól élj, az nagyon sokat kell dolgozni. Nagyon sokat kell dolgozni. De ahhoz szabad ember legyél, azért neked harcolnod kell, harcolnod kell. A legnagyobb harcot önmagaddal fogod vívni. A nem létező korlátaiddal, a gátlásaiddal, a kisebb rendőrségérzéseddel fogsz küzdeni. De erre leszel a legbüszkébb. Nem az autóra, meg a házadra, az hamar meg lehet szokni. Képezd magadat, fejlődj. Az egész út egy fejlődés. És befejezésül George Eliot szavait mondom neked. Soha nem késő, hogy az válj, aki lehettél volna. Soha nem késő, hogy azzá válj, aki lehettél volna. Meg tudod csinálni. Sok sikert hozzá!